Miskolcra, de hát ugye streamelnie is kell valakinek. Amúgy, amikor lemásztam a tetőről, ahol az előbb voltunk, az az íves, ott tűnt fel, hogy egyébként azt az épületet használják. Ennek be volt szakadva a teteje. Elmentem mellette, és tele volt kamionokkal, és egyébként, amint lenyomtam a streamet, jött vagy 30 autó. Ez mi? Ez olaj? Hoppá, kicsit elment kóricálni a kamera. Patreon vagy YouTube? Hát, figyelj, én a YouTube előfizetést ajánlanám, mert 1, olcsóbb, 2, ide fogom gyártani a tartalmakat, mert nem tudom egyként kezelni a 2 platformot, de ezt már elmondtam. Ja. Damn. Hát itt sötét van. Bemegyek, elmegy a stream. Fix. Még vannak dolgok. Szerintem előveszek egy zseblámpát. Itt még benne vannak a gépek. Végre. Nem egy csontüres épületet nézünk meg. Elment a stream egy pillanatra. Kotorok egy zseblámpát a táskámból. Attól félek, hogy bemegyek, és meg fog halni a stream. Az a nagy probléma. Egyébként még mindig az Iván zseblámpáját használom, mert az enyém továbbra sem jött vissza a LED Lancertől, de majd írok nekik, hogy mi van vele. Úgyhogy Iván, ha nézed, már illene visszapostáznom, nem? Na, megkockáztatjuk azt, hogy elmegy a stream. Nem kéne elmennie, de most, srácok, nézni fogom közben, hogy mi a helyzet vele. Bocsánat, még itt nyomkodom a telefonomat, hogy menjen a dolog. Hát most átsétálok a túloldalra, azt megnézzük, hogy elmegy a stream. Hát figyelj, igazából még egyben van a stream, szóval szerintem jó lesz ez. Na, mi van itt? Ez valami légszellőztető cuccnak tűnik nekem. Ott fönt vannak nagy ventilátorok, és hát itt kapcsolószekrény volt, ugye? Mindenféle csövek, minden, ami kell. Ezek kazán. Aha, ott van benne az a hőálló fehér tégla. Na, egyébként itt tök nagy fény van még. Elteszem a zseblámpát, hogy legalább az nem erüljön. Ja, ezek kazánok. Ez fix. Aha, valaki jön. Jó napot kívánok! Ne verje ki a kezemből. Rendben. Tessék? Lépjél ki. Hova? Kapcsolat ki. Na várjuk. Ne. Most jöttetek? Mit csinálsz itt bent? Mit Videózok. csinálsz itt bent? Szerintem megyek, uram. Nem. Mit csinálsz itt bent? Megyek. Haló. Hogy tessék? Jó, csak kérem, azt tegye le, már arra nincsen szükség.
Meg tudjuk ezt beszélni szerintem normálisan. Rendben, leteszem. Jó. Nem tudok se. De elmegyek, uram, hát. Nem, állj meg itt. De nem állok meg. Mondom, hogy álljam meg mindössze. De nem fogok megállni. Állj meg itt, mert Ne haragudjanak. Megvárom a rendőröket, ha jönnek. olyan nagy... Mi történik? Honnan jöttél? A bejáraton. Nincs. Help! Guys, mi történik? Ez egy magánterület. Tudom, tisztában vagyok vele. Most látod, itt van a kapok. Bemegyek hozzátok, te mit fogsz hozzátok? Nyilván nem etikus, nézze. Tessék? Nyilván nem etikus, hogy itt vagyok, de fotózni lehet. Nem? Hol jöttél be? A bejáraton, Melyik bejáraton? Normálisan kérdez? ami arra fele van. Nem, ne flagmázz be. Nem flagmázok. Ez gettire flagmázol. Kapcsolod ki, Nobel. Kapcsolod ki. Ha hiába tudsz kettőnkről, nem tudsz elmenni, ez már meg. Jó, de én kisétálnék most. Itt van a sükersőrök, meg fegyveresőrök. Rendben, de levenni a... Feleslegesen, mint bárlány. Értem, de levenni a maszkot, uram, mert ez így elég fenyegető. Elvenném le a maszkot. Én is levettem. Mikor? Amikor Most. akkor rajtad volt a maszk ugyanúgy. Nyilván. Na hát akkor én miért vegyem nyilván a maszkot? Chat, mentsetek meg.